fordításnak, amely francia szó és polgárjogot nyert már a magyarba, és ha már nem nagyon szeretjük az idegen szavak beszivárgását, de hát itt a termekben nagyon jól látszik, hogy ez valósult meg, vagyis szokosan megkérdeztem neki. A kreatív tárgy- és formaképzésben, Gerlicki Zoltán, és elsődleges kritérium a jó, a szép és a praktikum együttes megjelenése. A fotóriporter Tamás Pál, akit az előbb bemutattak, a fotója nem fontos, hogy szép legyen, bár az nem káros, ha szép, de hogy a szakmának megfeleljen, az elemi elvárás, mert a fotó nem iparművészet, és nem kell használni, csak használjon, ennyi pont elég, mármint tudatilag, hogy hasson. Mindhárom műfajnál elvárás a szakmaiság, mert a művészet épp olyan szakma, mint minden más, ami körülvesz bennünket. Hensperger Cecília megszállottja a munkájának. Elsősorban a színek ihletik meg, és azok közül is prioritást élvez a krómoxid zöld, tehát tulajdonképpen a kékes zöld, így nevezi a szakirodalom, mely tulajdonképpen nem a növényi klorofil színe, hanem attól egy magasabb, elmondtabb kategória és minőség, inkább szellemi szféra, így mondhatnám, nem azonosítható a környezet színeivel. Ezt használja redukált formái erősítésére, és nem csak háttérjelzésként. Csak egy használt elemét vegyük, egy motivumát vegyünk a sok közül, például a rózsát. Közismert az, hogy a oldalnézeti kép a jellemző, míg őben vagy félnézetben használja dekoratív levéljelzésekkel, mely soha nem képi közhely, hanem más megközelítés az eddigiekben használtakhoz képest. Ehhez pedig még tegyük hozzá, ez a levél nem biológiai rózsalevél, hanem csak a környezetet teszi azzá, és ez az ő szépsége. A közege pedig nem egyszerűen csak körülvesz, hanem értelmez is. Gerlicki Zoltán munkái hatásosan keretezik a textileket. Ő magát szerényen virágkötőnek mondja, én pedig kreatív alkotónak. Gerlicki Zoltán keres, ezt én bizonyíthatom. Folyton az anyag és a forma és az anyag társításain gondolkodik, csak egyet hagy emeljek ki az ötletei közül, hogy van egy tárgy, banálisnak látszó tárgy, amelyhez keres egy másikat, amely lehet, hogy banálisnak látszik, de nem biztos, és a 2 vagy a 3, amit talál, az úgy összeépítve már egy érdekes, nem éppen azonosítható formát fog eredményezni. Akkor itt is már jó volt, ugye? Amelynél teljesen mindegy, hogy ez a forma funkcionál-e vagy nem, mert attól függ az, hogy ez dísztárgy lesz-e vagy használati tárgy. Tamás Pál, róla beszélek, hivatásos fotóriporter, ez alkalommal esküvői fotóit tette ki.
Elsősorban a különös nézőpontok megválasztásával, a rövidülések meghökkentő szerepeltetésével, a térrétegek átváltásának erejével dolgozik. Fontosnak tartja az arckifejezéseket, a jellemző mozdulatokat, az egyedit, a különöst. Külön előny nála a hámló, percegő, mészvakolat, és az ügyetlenül otthagyott kréta üzenet, ügyetlen kézzel írt, és otthagyott kréta üzenet.